ünnepez a mai nap községünk életében, mellyel a 2019-es Magyar Falu Program támogatásával egy előírásoknak megfelelően elkészített, akadálymentesített orvosi rendelővel gazdagodhattunk. Ezután az óvodában is kialakításra kerül az ütéscsillapító felület, szintén a 2019-es Magyar Falu pályázatból. Az önkormányzat részére a zöld területek gondozásához szükséges gépeket is tudunk vásárolni, és a 2020-as pályázatból járdafelújítás folytatása és a művelődési ház tetőcseréje is megvalósulhat. Továbbra is szépen fejlődhet településünk. Köszönetet szeretnék ezért mondani Lezsák Sándor választókerületünk elnökének. Az orvosi rendelő megálmodója, az ötlet megálmodója, pályázója és generálója Patkó Zsolt polgármester úr volt. Köszönjük a rendelő kialakításához végzett előkészítő munkáját. Mit is jelent ez az új rendelő nekünk szankiaknak? Kincset jelent, hiszen a legnagyobb értékünk, ami van, az egyedül az egészségünk. Úgy gondolom, nem csak magunk vigyázunk az egészségünkre, hanem az egészségügyben dolgozók, a házi orvosok is. Ez a pályázat igényelt támogatás összege 11.645.000 forint volt. A különbségként jelentkező saját forrást önkormányzatunk a költségvetésében biztosította. Az épület belső felújításán túl orvosi eszközök beszerzésére is sor kerülhetett. Dr. Nárai Tibor háziorvos és belgyógyász szakorvos számára kerékpár ergométer került beszerzésre, új háziorvosunk részére pedig a pályázat biztosította az orvosi eszközök egy részét és a bútorok egy részének beszerzését. Most pedig, nem utolsó sorban, engedjék meg, hogy köszönthessem még egyszer dr. Bence Miklós háziorvost, aki várhatóan hosszú távra tervezi a szanki gyógyító munkát. Azt kívánom, érezze magát szankinak, és éljen velünk. Ismerje meg szankot, ismerjen meg mindenkit. Őszintén kívánom pedig mindannyiunknak azt, hogy minél kevesebb munkát adjunk doktor úrnak, és minél egészségesebbek legyünk. Fogadják Önök nagy szeretettel és megbecsüléssel. Kívánjuk, hogy maradjanak itt végleg. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Amit mi megfogalmaztunk 2011 áprilisában az alaptörvényben, hogy igenis kell a település, kell a falu, kell a közösség, be kell lakni minden négyzetmétert itt Magyarországon, Kárpát-medencében, kell, hogy gazdája legyen minden négyzetméternek, mert ha mi nem leszünk gazdái, akkor jönnek majd mások, aztán majd benépesítik ezt az országot. Nagy a felelőssége annak a közösségnek, amelyik választ magának vezetőket, választ önkormányzatot, választ polgármester. Mert a gazda tudat kell, hogy erősödjön gyerekben, felnőttben, vagy hosszabb ideje fiatalban. A gazdasszony tudat is ilyen, hiszen ugyanaz, oda kell figyelni minden bevételre, kiadásra, minden elképzelésre, minden gondolatra. Aztán jön egy hosszú folyamat, kell, hogy legyen egy elképzelés, csiszolódik, aztán pályázat, aztán küzdelem, aztán sikerül, akkor találni kivitelezőt, aztán eljutni eddig a pillanatig, amely mindig eszembe jut, amely tulajdonképpen egy pillanat, kell hozzá egy éles holló, meg kell hozzá egy nemzeti színű szallag. Tehát jól tudjuk, hogy abban a mozdulatban felvágjuk a nemzeti színű szalagot, abban a mozdulatban hány embernek ott van az igénye, és hány embernek ott van a munkája, és hány embernek ebben az esetben a reménye, hogy amit megfogalmazott polgármester asszony is, hogy a doktor úrnak kevés munkája legyen. Nem egyszerű feladat ez. Doktor úr jól tudja, nem egyszerű feladat, hiszen egyszerre kell, hogy egy jó orvos
egyszerűen kell, hogy szakmájának minden részletét tudja, egy körzeti orvosnak szinte mindenhez egy kicsit érteni kell, és nagy felelősséggel a döntése az a szószoros értelmében egy életre szól, másrészt pedig pedagógusnak is kell lennie, amikor gyógypedagógusnak, kell, hogy pszichológus is legyen, kell, hogy eligazodjon a szűkebb, tágabb közösségnek a rejtelmeiben, feszültségében olykor. Tehát egy orvos egy faluban olyan, mint egy tanyosi tanító volt annak idején, mint amilyen voltam én is 5-6 évig ott a szikai tanyosi iskolában, hogy nem csak tanítani kellett, hanem sok más feladatom volt. Jó volt hallani polgármester asszonytól, hogy nem akárki jött ide a faluba feleségével együtt. Nagyon kívánom azt, hogy valóban érezzék jól magukat, és érezzék ezt a települést, település is érezni fogja magukat. Köszönöm szépen azt, hogy egy ilyen ünnepi alkalommal itt lehetek, és polgármester asszony, így tovább, ez egy nagy lépés az orvosi rendelő. Szívből gratulálok hozzá. Bence Miklósnak hívnak, 37 éves vagyok. Én már 10 éve dolgozok házi orvosként, Kenderesen kezdtem pályafutásomat. De vannak itteni gyökereim, ugyanis Jászad Lászlói születésű vagyok, és gyerekkoromnak viszont nagy részét Kiskunmajsán töltöttem. Középiskolai és egyetemi tanulmányom vagy Szegeden folytattam. Egy véletlen folytán kerültem el erről a környékről, de igazából szívünk mindig visszahúzott ide. És úgy látszik, hogy szeptember 1-től hazatérhetünk. Azt tudom ígérni, hogy ez a szép rendelőhöz méltóan fogom ellátni a munkámat. Köszönöm szépen!